Sziasztok! Az AIMA-tól ismét megérkezett a szokásos tesztcsomag, ráadásul ezúttal rögtön két új készülékkel. Az első a vadonatúj AIMA D20 DAC, ami olyan lezárása a gyártó 10 éves jubileumi termékcsaládjának, az A20 sztereó erősítő és a T20 elektroncsöves előerősítő után. Mellé pedig megérkezett az AIMA A20 Mono, amely, ahogy a neve is sugallja, egy monoblokk végfok. Természetesen rögtön egy párat küldtek belőle, hiszen egyetlen monoblokkal azért elég nehéz lenne sztereó rendszert építeni. Mindkét készüléket alaposan leteszteltem, úgyhogy bőven lesz miről beszélnünk, vágjunk is bele. Kezdjük az AIMA A20 Mono erősítővel, mert műszaki szempontból ez az egyszerűbbik termék. A dobozban az erősítőn kívül egy 48 voltos 5 amperes kapcsolóüzemű tápegységet találunk, amely nagy valószínűséggel ugyanaz a típus, amit a sztereó AIMA A20 mellé is csomagoltak. Maga az erősítő egy igazán aranyos, mokány kis dobozba került. Alig foglal helyet, így szinte bármilyen rackben könnyedén elfér, de akár a hangsugárzó mögé is elrejthetjük, bár az AIMA azért tett róla, hogy ezt ne nagyon akarjuk megtenni. Az előlap egyik leglátványosabb eleme ugyanis a pofás kis analóg kivezérlésmérő, narancssárga háttérvilágítással. Alatta egyetlen gombot találunk, amellyel az erősítőt be is kikapcsolhatjuk, illetve válthatunk a két bemenet között. A hátlapon egy szimmetrikus XLR és egy hagyományos RCA bemenetet találunk. Emellett kapunk egy mélynyomó kimenetet, valamint két apró kapcsolót is. A baloldali kapcsolóval az RCA bemenet erősítését állíthatjuk. Ha például nem szabványos vonalszintű jelet kap az erősítő, és emiatt túl halknak bizonyul, ezzel a kapcsolóval néhány decibeles jelszint emelést adhatunk neki. Mellette találhatjuk a beépített felülátteresztő szűrő kapcsolóját. Ha aktív mélynyomót használunk, ennek a bekapcsolásával a frontsugárzók mentesülnek a 80 Hz alatti frekvenciák lesugárzása alól, vagyis a mély tartomány jelentős részét átveszi a subláda. Fontos viszont, hogy a mélynyomó kimenet továbbra is teljes frekvenciasávú jelet ad ki, tehát a keresztváltást magának az aktív mélyládának kell elvégeznie. Az alsó részen egy 12 voltos trigger bemenetet találunk, így az erősítő automatikusan be- és kikapcsolható például a T20 elektroncsöves előerősítővel, vagy akár a D20 DAC-kal együtt. Végül itt kapott helyet egy pár hangsugárzó terminál, valamint a szabványos 5,5x2,5 mm-es DC tápcsatlakozó. Az erősítő belsején viszonylag gyorsan végig tudunk szaladni, hiszen a csatornán már számtalan TPA3255-ös konstrukciót láthattatok. Ez ráadásul az egyszerűbbek közé tartozik, hiszen nincs hangerőszabályzás, kijelző, DAC vagy egyéb extra elektronika. A készülék gyakorlatilag két nyákból áll, a főpanel mellett találunk egy kisebb öcsi panelt is, amelyre a bemenetek kerültek. Az erősítő vezérlését egy Artery Technology ARM Cortex M4 mikrovezérlő végzi. Nagy valószínűséggel ez kezeli a bemenetválasztóreléket, a bekapcsolási késleltetést, a 12 voltos trigger funkciót, valamint az előlapi nyomógombot és a ledeket is. A jelútban egyetlen foglalatba ültetett eleme 49720 műveleti erősítőt találunk, amely a TPA3255 bemeneti puffer fokozataként működik és Panasonic elkókkal van megtámogatva. Ezt a felhasználó igény szerint könnyedén cserélheti más kompatibilis műveleti erősítőre. A tápellátásról 2 darab 3300 mikrofarádos Rubicon puffer kondenzátor gondoskodik, míg a kimeneti LC szűrő 2 árnyékolt induktivitásból és Vima fóliakondenzátorokból épül fel. A korábban említett öcsi panelen az XLR bemenet után 2 OPA 1612 műveleti erősítőt találunk, amelyek a szimmetrikus jel fogadásáért és feldolgozásáért felelnek. Ugyanezen a panelen külön műveleti erősítős fokozattal valósították meg a korábban említett 80 Hz-es felülátteresztő szűrőt is. Az áramköri kialakításon egyébként látszik, hogy nem spórolták ki belőle a mérnöki munkát. Ebben az árkategóriában teljesen korrekt, amit látunk, olyan apró részletekre is odafigyeltek, mint például az, hogy a 12 voltos trigger bemenetet egy optocsatolón keresztül választották le a mikrokontrollerről. Ez nem csak a galvanikus leválasztás miatt előnyös, hanem azt is segíti megelőzni, hogy
egy rosszul bekötött trigger kábel kárt tegyen az elektronikában. Ugyanígy ott találjuk a tápbemenetnél a fordított polaritás elleni védődiódát is. Ezek apróságok, de jól mutatják, hogy a tervezők a megbízhatóságra is figyeltek. A funkciókat tekintve nincs túl sok elemezgetni való, hiszen ez az erősítő egyetlen feladatra készült, a bemenetére érkező analóg jel felörösítésére. Ennél egyszerűbb koncepciót nehéz lenne elképzelni. Van viszont egy dolog, ami szerintem egy kicsit furcsára sikerült, mégpedig az előlapi kivezérlésmérő. Az AIHIMA mérnökei láthatóan arra törekedtek, hogy a műszer minél látványosabban mozogjon, és nem arra, hogy valódi műszaki információt közöljön a felhasználóval. Elsőre minden rendben lévőnek tűnik, hiszen a műszer a kimeneti jelszint alapján működik. Ez teljesen logikus lenne, ha például a leadott teljesítményt jelezné ki, csak hogy nem ezt teszi. Az erősítő elektronikája folyamatosan figyeli a kimeneti jelszintet, és automatikusan úgy állítja a műszer érzékenységét, hogy a mutató lehetőleg mindig nagy kitéréssel kövesse a zene ritmusát. Ennek viszont van egy érdekes mellékhatása, amikor két zeneszám között csend van, a vezérlés fokozatosan maximálisra növeli a műszer érzékenységét, ezért amikor a következő szám hirtelen nagy hangerővel indul, a mutató néhány másodpercig gyakorlatilag végkitérésben marad, amíg az elektronika újra be nem állítja a megfelelő érzékenységet. Monoblokkok esetén ez még feltűnőbb, mivel a bal és a jobb csatorna ritkán tartalmaz teljesen azonos jelet, a két erősítő érzékenység szabályozása is eltérő lehet, emiatt előfordul, hogy a két műszer teljesen más kitérést mutat ugyanabban a pillanatban, ami vizuálisan egy kicsit furcsán hat. Szóval ez a műszer valójában nem mérőműszer, hanem inkább egy látványelem. Jól néz ki, mozog a zene ütemére, de érdemi információt nem igazán szolgáltat. Persze, értem miért döntöttek így a mérnökök. Egy modern hangsugárzó meghajtásához a legtöbb esetben már néhány watt is bőven elegendő, így egy valóban hiteles teljesítménymérő normál zenehallgatás közben alig mozdulna ki. Kevésbé lenne látványos, viszont bizonyos szempontból talán érdekesebb képet adna arról, hogy valójában milyen kis teljesítménnyel hallgatunk zenét a mindennapokban. Your grace said I love to put a smile on your pretty little face. I love it when you're close to me. Hogy a mérés pornó sem maradjon el, kíváncsi voltam, mennyire képes az AIHIMA két valóban egyforma monoblokkot gyártani. Egy ilyen rendszerben ugyanis fontos, hogy a két végfok ne csak hasonlóan, hanem gyakorlatilag azonosan viselkedjen, különösen az erősítés szempontjából. Elsőként a mellékelt tápegységek zaját mértem meg a szokásos módszeremmel. Mindkettő nagyjából ugyanazt az eredményt hozta, mint a Stereo A20 mellé csomagolt tápegység, bár az egyik táp körülbelül 2 decibellel zajosabbnak bizonyult. Mivel minden mérés többször is megismétlek, ez a különbség minden alkalommal ugyanúgy jelentkezett. Hogy ezt pontosan mi okozza, azt kívülről természetesen nem lehet megmondani, valószínűleg egyszerű gyártási szórásról van szó, hiszen egy kapcsolóüzemű tápegységben sem minden alkatrész teljesen egyforma. Ennek az eltérésnek a gyakorlatban nincs jelentősége, inkább csak műszaki érdekesség. Ezután egy 1 kHz-es színuszjellel megmértem a két végfok erősítésének egyezését. Mindkét erősítőre egy 8 ohmos műterhelést kötöttem, majd az elsőn addig állítottam az előerősítő hangerőszabályzóját, amíg a kimeneten pontosan 10 volt RMS-t nem mértem. Ezután a hangerő változtatása nélkül megmértem a másik monoblokkot is. A két erősítő között mindösszesen 300 eltérést mértem, ami gyakorlatilag elhanyagolható. Összehasonlításképpen ekkora eltérést önmagukban is okozhatnak az olyan szofisztikált, drága, relékkel kapcsolt ellenálláslétrás hangerőszabályzók, mint amilyen a Flow 3-ben is megtalálható. Egy hagyományos Alps Blue Velvet potenciométer csatorna követése pedig ennél jellemzően többszörösen nagyobb hibát produkál. Vagyis a csatorna egyensúly miatt biztosan nem kell aggódni, az AIHIMA láthatóan megfelelő minőségbiztosítás mellett gyártja ezeket a monoblokkokat. A meghallgatáshoz a Gasterd R26 DAC streameremet, valamint a Fine Audio F502-es hangsugárzóimat használtam. Ami rögtön feltűnt, hogy az A20 mono mennyire szépen átengedi a Gasterd egyik legnagyobb erősségét, vagyis azt a hatalmas, szinte focipálya méretű színpadot, amit az R26 fel tud rajzolni.
Itt érződik igazán a monoblokk kialakítás előnye, mivel a két csatorna teljesen külön készülékben dolgozik, saját tápegységgel és saját elektronikával, a csatornák közötti áthallás rendkívül alacsony, ami kedvez a pontos térleképzésnek. Minden más tekintetben viszont egy nagyon korrekt, jól megépített TPA3255-ös erősítőt kapunk. A PFFB visszacsatolásnak köszönhetően a magas tartomány kellően kifinomult. Ez azért fontos, mert hagyományosan éppen ezen a területen szokták a legtöbben kritizálni a TPA3255-re épülő D-osztályú erősítőket. Nem állítom, hogy emiatt holnap felteszem a kinkit a jófogásra, de az biztos, hogy hosszabb távon sem kellemetlen hallgatni. A közép és a mély tartományban pedig azt kapjuk, amit egy jól sikerült PFFB-s TPA3255-től elvárhatunk, transzparens, színezetlen megszólalást, feszes, gyors és kontrollált mélyekkel. Szóval ezen a téren igazából business as usual, be- és kikapcsoláskor semmilyen pattogás nem hallható, és egy érzékeny hangsugárzón sincs semmilyen hallható alapzaja. Ha a Stereo A20-hoz hasonlítom, akkor az egyetlen egyértelmű előrelépést a színpad pontosabb felrajzolásában és a jobb csatorna szeparációban hallottam. Minden más tekintetben a két erősítő nagyon hasonló karaktert képvisel. A D20 DAC az AIHIMA 10 éves jubileumi termék családjának az utolsó darabja. A dobozban a DAC-on és a szokásos dokumentációkon kívül találunk egy 12 voltos triggerkábelt, egy optikai digitális kábelt, egy USB-A, USB-C kábelt, valamint egy távirányítót is. A készülék háza T20-hoz és a Stereo A20-hoz hasonlóan vastag alumíniumból készült, rendkívül masszív, és kézbe véve is kellemesen súlyos benyomást kelt. A minőségérzetet tovább fokozza a jobb oldalon található forgó-nyomó encoder, gyakorlatilag semmilyen holtjátéka nincs, a gomb pedig tömör alumíniumból készült, így a kezelése kifejezetten igényes érzetet ad. Az előlap nagy részét egy 3,4 hüvelykes nagyfelbontású kijelző foglalja el. A kijelző szerintem kifejezetten jól sikerült. A menürendszer logikus, könnyen átlátható, a grafikai elemek igényesek, a tipográfiára is láthatóan odafigyeltek. Az előlap bal oldalán kapott helyet a bekapcsoló gomb. A hátlapon egy pár szimmetrikus XLR kimenetet és két pár RCA vonal kimenetet találunk, vagyis egyszerre akár 3 különböző készülék felé is továbbíthatjuk a jelet. Hogy ezek közül melyik legyen aktív, azt természetesen a menüben is beállíthatjuk. A középen található fekete kupak a Bluetooth vevő antennája, alatta pedig egy koaxiális digitális bemenet kapott helyet. Az antennától jobbra 2 optikai digitális bemenetet találunk, alattuk pedig egy HDMI ARC és egy USB-C bemenetet. A HDMI ARC külön öröm, hiszen így a DAC közvetlenül televízióhoz is csatlakoztatható, ami manapság már egyre inkább elvárható funkció ebben a kategóriában. A sort a jobb szélen a 12 voltos trigger be- és kimenetek, valamint egy szabványos DC tápcsatlakozó zárja. A DAC egyik legérdekesebb funkciója, hogy a gyártó 2 különböző DA konvertert is beépített a készülékébe, egy AKM-AK4493S és egy ISS-IS 9039Q2M chipet. A kettő között akár zenehallgatás közben a készülék újraindítása nélkül is átválthatunk, így nagyon egyszerű közvetlenül összehasonlítani a 2 DAC karakterét. Természetesen innen választhatjuk ki a 6 digitális bemenet valamelyikét is, illetve azt is beállíthatjuk, hogy a 3 analóg kimenet közül melyik legyen aktív, vagy akár egyszerre mind a 3. A menüben megtalálhatjuk a DAC csipekhez tartozó digitális szűrőket is. Az AKM csiphez 6, míg az ISS-hez 8 különböző szűrőkarakterisztika áll a rendelkezésére azok számára, akik szeretnek ezekkel kísérletezgetni. A kijelzőt sem hanyagolták el. Összesen 12 különböző vizualizáció közül választhatunk, köztük analóg stílusú kivezérlésmérőket, spektrumanalizátorokat és egyéb animációkat, amelyek kifejezetten jól kihasználják a nagyfelbontású kijelző adottságait. A kivezérlésmérők egyébként pontosan ugyanazon az elven működnek, mint amit az A20 mono erősítőnél már bemutattam, így itt sem érdemes valódi mérőműszerként tekinteni rájuk, ezek elsősorban látványelemek.
Kapunk egy bypass módot is, amely kikapcsolja a D20 előerősítő funkcióját, így a jel közvetlenül fix jelszinten jut a kimenetekre. Erre például akkor lehet szükség, ha a D20-at egy külső előerősítővel, például az AIMA T20-szal használjuk együtt, ilyenkor teljesen felesleges, hogy a két készülék is szabályozza a hangerőt. A menüben természetesen a kijelző fényere és automatikus kikapcsolása is testre szabható, sőt ugyaninnen a firmware frissítések is elvégezhetők. A D20 Unibody házát megbontva egy meglehetősen komplex belső felépítést tárul elénk, a digitális bemeneteken érkező adatokat elsőként a jól ismert XMOS XU316 USB audio processzor kezeli, majd az adatfolyam egy AGM AG32 CPLD-be kerül, amely előkészíti és továbbítja azt a két DAC chip felé. A CPLD feladata a digitális audio jelek időzítésének és kezelésének a koordinálása, segítségével egyszerűbbé válik az órajelek kezelése, stabil i-négyzet S jelek állíthatóak elő, és pontosan vezérelhetők a DAC chipek. A CPLD mellett két audio célra tervezett kvarc oszcillátort találunk. Valószínűleg ezek biztosítják a két mintavételi frekvenciacsaládhoz szükséges referenciaórákat, amelyek alapján a CPLD időzíti az adatfolyamot a DAC chipek felé. A gyártó mindösszesen annyit árul el róluk, hogy precíziós oszcillátorokról van szó. A Bluetooth funkciót a jól ismert Qualcomm QCC5125 látja el. A DAC chipek analóg oldalán csatornánként két OPA 1612-es és két foglalatba ültetett Eleme 49720 műveleti erősítőt találhatunk. Ez utóbbiakat a felhasználó igény szerint akár más kompatibilis típusokra is cserélheti, így ezen a téren bőven van lehetőség kísérletezésre. A DAC chipek környezetében ELNA elektrolit kondenzátorokat találhatunk, a teljes kivitelezés pedig rendszerezett és igényes benyomást kelt. Összességében a felhasznált alkatrészek minőségére és az összeszerelésre egyáltalán nem lehet panasz, de a lényeg persze nem csak az, hogy mi van a nyákon, hanem az, hogy mindez hogyan szól a gyakorlatban. A meghallgatáshoz a Kinky Studio EX M1 Plus és a Fine Audio F502 párosát használtam, de kíváncsi voltam arra is, hogy hogyan teljesít fejhallgatóval, ezért bevetettem a Topping L32 fejhallgató erősítőmet a HiFiMan Edition XS-sel, sőt még a Truthier Zero Bluetooth IEM-et is. Előre bocsájtanám, hogy a D20 hangminősége teljesen rendben van, a kategóriájának megfelelően transzparens, részletező megszólalás nyújt, és a teszt során semmilyen zavaró anomáliával nem találkoztam. Viszont ennek a DAC-nak egyértelműen a két DAC chip a fő attrakciója. Az AIMA mérnökei ráadásul ezt nagyon elegánsan oldották meg, a két chip között akár zenehallgatás közben is lehet váltani, méghozzá nagysebességű relék segítségével, maga az átkapcsolás példás, sem pattanás, sem némítás, sem bármilyen hallható kihagyás vagy ugrás nem kíséri. Ha nem nézném a kijelzőt, azt sem tudnám megmondani, hogy mikor történt meg a váltás, még csak hangerőkülönbséget sem észlelni. És pontosan itt kezdődött számomra a probléma. Azért ilyen könnyű az összehasonlítás, mert az átkapcsolás teljesen azonnali. Nincs szükség újraindításra, nincs memóriahatás, egyszerűen egyetlen gombnyomással oda-vissza válthatunk a két DAC chip között. Ennek ellenére én nem hallottam köztük érdemi különbséget. Többféle rendszerrel is próbálkoztam, meghallgattam a Kinky, Fine Audio párossal, utána a Topping L32 és HiFiMan Edition XS kombinációval, végül még a Truthier Zero Bluetooth IEM-et is elővettem, amely ugyan nem csúcs kategória, de rendkívül érzékeny és meglehetősen semleges karakterű, ezért kifejezetten alkalmas az apró különbségek keresésére, de nálam egyik rendszer sem hozott áttörést, az én fülemmel, az én rendszeremben, és ez természetesen egy teljesen szubjektív benyomás. Az AKM AK4493S és az ISS IS9039Q2M között nem hallottam olyan különbséget, amelyet vakteszten is magabiztosan fel tudnék ismerni. Persze, hát ne vessük el teljesen azt a lehetőséget sem, hogy süket vagyok. Hogy ennek pontosan mi az oka, azt természetesen nem tudom. Én is sokszor hangsúlyozom, hogy egy DAC esetében az implementáció minősége legalább olyan fontos, mint a DAC chip maga, ebben a készülékben pedig mindkét DAC ugyanazt a digitális jelfeldolgozó láncot használja.
Ugyanaz az XMOS processzor, ugyanaz a CPLD, ugyanazok az órajelek szolgálják ki mindkét chipet. Tehát elképzelhető, hogy a két DAC közötti különbségeket részben éppen a közös digitális platform csökkenti, hiszen a tervezőknek nem két külön optimalizált jelutat kellett létrehozniuk, hanem egyetlen közös rendszert, amely mindkét DAC chippel megfelelően működik. Emellett az analóg jelútban relék is találhatók, amelyek a két chip között átkapcsolnak. Ezek minden bizonnyal kiváló minőségű alkatrészek, de ettől még ugyanúgy részei a jelútnak. Hogy ezeknek mekkora szerepük van a végeredményben, azt kapcsolási rajz és részletes mérések nélkül természetesen lehetetlen megmondani, ez tehát csak egy lehetséges magyarázat, nem pedig bizonyított tény. Ami viszont biztos, hogy az én rendszeremben és az én fülemmel nem sikerült megbízható különbséget hallanom a két DAC chip között. Ami a többi, eddig még nem említett funkciót illeti, a HDMI ARC alapvetően jól működik, de érezhetően egy egyszerű megvalósításról van szó. A televízió távirányítójával például nem szabályozható a D20 hangerőszintje, a készülék nem kapcsol be és ki automatikusan a tévével együtt, és bemenetet sem vált, amikor a tévét bekapcsoljuk. Én inkább úgy tekintenék rá, mint egy kényelmes digitális hangbemenetre, azokhoz a modern tévékhez, amelyekről már lemaradt az optikai vagy a koaxiális digitális kimenet. Erre a célra teljesen jól használható, csak nem érdemes tőle a HDMI CEC összes kényelmi funkcióját elvárni. Összességében szerintem mind az AIMA A20 Mono, mind a D20 DAC egy jól sikerült termék. Az A20 Monóval kapcsolatban gyakorlatilag semmilyen komoly kritikám nincs. Egy korrektül megtervezett monoblokk, amely pontosan azt nyújtja, amit ebben az árkategóriában elvárnék. A D20 esetében viszont úgy érzem, hogy az AIMA egy kicsit túl sokat szeretett volna egyszerre megmutatni, a két DAC chip ötlete papíron nagyon izgalmas, a megvalósítás is műszakilag elegáns, de számomra végül nem hozta azt a hallható különbséget, amit ettől a koncepciótól vártam. Ettől függetlenül a D20 hangminősége teljesen rendben van, a kivitelezés igényes, a felhasznált alkatrészek minősége megfelelő, így egyik készülék megbízhatósága miatt sem aggódnék. Az AIMA A20 Mono darabonként körülbelül $190 vásárolható meg, illetve elképzelhető, hogy a videó megjelenésekor az előrendelési akció keretében ennél valamivel kedvezőbb áron is elérhető lesz. A D20 DAC a videó forgatókönyvének írásakor már elfogyott, az oldalon pedig $360 árcédula szerepelt. Mindkét készüléket megtalálhatjátok a videó leírásában elhelyezett nem affiliate linkek segítségével az AIMA weboldalán. Természetesen várhatóan hamarosan az Amazon kínálatában is megjelennek majd, ahol az európai vásárlás a vámkezelés szempontjából is egyszerűbb lehet. A leírásban természetesen megtaláljátok majd a tápegységekről készült méréseimet is, illetve belinkeltem azt az AliExpressen kapható Studer 900 klón lineáris tápegységet is, amennyiben valaki szeretne kicsit tovább finomítani a rendszerén, mivel szerintem a D20 és a T20 mellé ez egy teljesen észszerű fejlesztési irány lehet. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezenken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem. Promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours.